akció! Mindeznek is veszek meg a szúzen eladó hőznek, és társaim nevez népszerű dolgok. Nyakkendő és dokni vezeti a vásárlászítók, irány az üzlet központ. Nagy a dúlatódás, a punyalás, a nyomulás, a tapoltak, a fiszkodódás. Na nézzük csak, mit kell még bennem hosszolista, de legfontosabb mindegyik közül a felnőtt. Meg is van, még pont itt egy darab. Mindenhonnan görbetelsz a szólónak, úgyhogy itt mese, megtettük bármi áron. A villamosra mentél fel, hát itt feljük bármi. Nem katasztrófa, csak tanácsol. Csengő, csengő, tingiring a vágod. Mint hull a fegyver, és rengető ég. Ez az ég is tapsot kell még egy ég. Nem katasztrófa, csak... Szülnek az angyalok, hópják karácsony, csorgó hal, csillik, csibál, zombula, álma. Fenn a jeges égen, decemberi ében, mintha 1000 csillag szelne fel az ég. Mintha 1000 csillag forogna a széllel, decemberi közben, ide fenn az égen. Fenn a jeges égen, decemberi ében, 1000 csillag fényel, röszküsen a szélen. Írtatott fel, itt az állam, két az állam, hópják karácsony. Hallgass a nagy erdő, lop, levél, nincs rajta, fázó, kopárszága, hópihet akarja, védi, áltatgatja,